Miért jó olvasni? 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 És akkor miért olvasol? Muszáj. Azért olvasok, és azért jó olvasni, mert nem tehetek mást. Azért, mert az olvasás olyan, mint a szenvedélybetegség, nagyon nehezen lehet abba hagyni. Ha valaki elkezdi, akkor nem tudja befejezni. Aki olvas, az olvas. Hát nem tudok igazán normális hasonlatot találni, de ha fél életemben olvastam és jól éreztem magam közben, akkor szerintem másnak is bátran ajánlhatom. Olvasni bárhol lehet, pad alatt, templomban, temetőben, hegyen, vízen, levegőben, bárhol. Azért jó olvasni, mert a kislányom hamar megnyugszik tőle. Én gyerekkorom óta nagyon szeretek olvasni, és azért, mert ez belevisz engem egy képzeletbeli világba. Melyekből aztán összegyúrhatsz magadnak egy saját világot. Oda utazhatsz, ahol szeretnél, bárhol és bármikor. Számomra megismerés, önmagam olvasása, a viszonyaim olvasása. Akkor esélyt adok annak a magánynak a megismerésére, amit én is keresek írás közben. Megnyugtat az a tudat, hogy a könyv segít abban, hogy tudjam, nem vagyok egyedül. Az olvasás megtanít emlékezni. És az olvasás halhatatlanná tesz, tehát jó olvasni. Az olvasás a tolerancia tanulása. Ami egyfajta embertelenségben nyilvánul meg, vagy egy ilyen emberséges, embernélküliségben. Szerintem alapvetően nem az a kérdés, hogy miért jó, hanem hogy miért kell olvasni. És azért kell olvasni, mert olvasás nélkül nagy valószínűséggel összeomlana az univerzum, és ezt a kockázatot nem engedhetjük meg magunknak. Hát szerintem csak az lehet igazán cool és szabad, aki sokat olvas. Le kell vezetnem magamból minden nap valamit azzal, hogy írok, és be kell fogadnom magamba minden nap valami újat azzal, hogy olvasok. 1, 2, 3. Olvasni! Jó, akkor még egyszer. 1, 2, 3. Olvasni!